2015-ben kezdte el a település a húsvéti díszítést két hely központjában. Azóta folyamatosan gyarapodnak a dekorációs elemek és a tojások száma. Az idei évben is továbbfejlesztettük egy kicsit természetesen a település központi részének a dekorációját. Az eddigi évekhez hasonlóan elkészítettük a tojásfát, ami azért a leglátványosabb része a dekorációnak. Kihelyeztük a szalmanyulat és a hatalmas nagy óriás tojásokat is. A dekoráció több elemét is ugye évről évre újra kihelyezzük, ezeket azért az idő kicsit megdolgozta, úgyhogy a szénanyuszinknak is teljesen át kellett cserélni az idei évben a borítását, a szénát, valamint a nagy piros tojásokat is visszafestettük natur pirosra, és újra felkerültek rá a minták, a dekorációs minták. Csak nem 12 ezer tojás került fel ezekben a napokban a két hely központjában álló fára. Az idei évben is már érkeztek tojások, a látogatók hozzák folyamatosan szerencsére, úgyhogy erre biztatom is a nézőket, hogy lássák el felirattal, hogy honnét érkeznek, a nevükkel, és akasszák fel a tojást a fára, és lehetőleg egy drótra vagy dróttal készüljenek, hogy a szél ne vigye le a tojásokat a fára, és ne essen benne kár. Az idei évben már helyeztek fel Dubájból érkező tojást a fára. Én úgy gondolom, hogy talán a világ minden részéről van már fán tojás, mert Amerikától elkezdve szerintem talán az összes európai országból érkezett a fára tojás. A húsvéti dísz mellett a kivilágított tojás alagút és egy óriási szalmanyúl, valamint az óriás tojások is jelzik az ünnep közelettét. Múlt évben is eljöttünk, felraktunk a tojáskapura, és ilyen tojáskákat ki is festettük, tök jó volt. Hát várom a húsvétot nagyon, hogy jön a húsvéti nyuszi, nagyon várom. Nekem inkább az a tojás alagút, meg igazából így az a nyuszi minden. Szoktál a tojásfára tojást hozni? Igen. Miért hoztál az idén? Hát most ilyen nyuszikat hoztunk az osztályjal, meg néha szoktam hozni, például tegnap is hoztam egyet. 10 000 körül biztos lehet. Neked mi tetszik a legjobban itt a központban, melyik elem? A tojásfa. Szép díszes tojások vannak rajta. De hoztál tojást? Milyen tojást hoztál? Egy pöttyöset és egy sima pirosat. Neked mi tetszik a legjobban itt? Nekem is a tojásfa, mert nagyon sok tojás van és nagyon szép díszes. Hoztál már a tojást? Igen. És meg szoktad keresni a régi tojásaidat? Igen, de most nem találtam meg. Minden évben több ezren a csodájára járnak, hogy fotókon örökítsék meg a különleges dekorációkat. A hétvégi időszakokban az ünnep alatt egyszerre van olyan, hogy több ezer ember van itt a téren, komoly forgalmi akadályt okozva ezzel itt a 68-as úton áthaladóknak. Létszámot nem tudunk mondani, tehát nagyon nehéz lenne, ugye nagyon sok irányból meg lehet közelíteni a teret, tehát nincs az, hogy egy kapun keresztül haladnának át a látogatók. A fűvel borított trabant is nagyon népszerű. Az idei évben egy kosárral egészült ki a dekoráció, melyben elhelyeztek egy nagy piros tojást. Úgy érzem, hogy nagyon-nagyon fontos az, hogy ezt így közösen meg tudjuk csinálni, és nem csak a településen élők számára fontos, hanem akár a környéken élők számára is, de nagyon fontos azoknak a két helyről elszármazottaknak, akik követik a település életét, mert óriási büszkeséggel tölt el mindenkit az, hogy a szülőfalujuk egy ilyen összefogással, egy ilyen látványosságot el tud készíteni. A hagyományok szerint húsvét előtt 2 héttel elkészítették a dekorációt, és húsvét után 2 hétig még látogatható lesz.